Megvonta a népügyvédjének mandátumát a parlament. Renate Weber ma a kétház jogi bizottságának együttes ülésén azt sérelmezte, hogy a honatyák úgy vonták meg tőle a bizalmat, hogy még a védekezésre való jogot sem adták meg neki. A népügyvédjének tevékenységi beszámolóját még kedden elutasította a parlament együttes ülése. Renate Webernek azt rója fel a kormánykoalíció, hogy a hatósági visszaélések leleplezése helyett a járványügyi intézkedések hátráltatásával igyekezett média figyelmet szerezni. Weber tevékenységi beszámolójának elutasítását kedden Ludovik Orbán a tisztségviselő visszahívásaként értékelte. Az ombudsmant ma 11 órára hívták be meghallgatásra a kétház együttes jogi bizottságába. Rendkívül feszült volt a hangulat. Renate Weber azt kifogásolta, hogy bár a mandátumának megvonására vonatkozó kezdeményezésről szóló iratcsomó már tegnap elkészült, csak utolsó pillanatban kapta azt készhez. Tekintettel arra, hogy a leváltásomra vonatkozó dokumentumot ma délelőtt 10 óra 4 perckor kaptam meg, és egy erre irányuló kezdeményezés jogi következményeket von maga után, úgy vélem, jogom van védekezni, bemutatni azokat az iratokat, amelyek az ellenem felhozott vádakat cáfolják, és amelyek az intézmény székhelyén vannak, csak hogy nem volt lehetőségem elhozni azokat, hiszen fél óra állt a rendelkezésemre, hogy ideérjek. Ennek ellenére az összevont jogi bizottság jóvá hagyta a mandátum megvonását. A szenátus és a képviselőház együttes jogi bizottsága arra a következtetésre jutott, hogy a tevékenységén keresztül tulajdonképpen a népügyvédje megsértette az alkotmányt, és több más sarkalatos törvényt is megsértett, és ebben az esetben indokolt, hogy a parlament visszahívja a tisztségével. Az üresen maradó tisztségre az RMDSZ Fábián Gyula egyetemi oktatót, volt kolozsvári főügyész helyettest, a Pénélé pedig Flavius Bajászt, a Bukaresti Tudományegyetem jogi karának volt dékányát jelöli. Sajtóinformációk szerint az RMDSZ jelöltje esélyesebb a tisztségre. Bácsel Csolláku egyébként még kedden bejelentette, hogy Renate Weber leváltása esetén a PCD egyrészt az Alkotmánybíróságnál támadja meg a döntést, másrészt az Európai Bizottsághoz fordul a jogállam frontális megtámadása miatt.